Zsida Jenő, húsvéti ének az üres sziklasír mellett. Sírott szélén, szinte félve, iszonyattal üldögélve, ó, mekkora a mardos, majdnem összetör. Mi látás a kétkedőnek, törvény ellen vétkezőnek, hogy üres a sírgödör nyitott sírott szája szélén, sóhajok közt üldögélvén, szemlélen bús, elvetélt életemnek rút felét. és jaj, most olyan bánat vert át, mi Jákopó és Szent Bernát verseiből sír feléd. Nincs gonoszabb, mint a hitvány, áruló és rossz tanítvány, ki az ördög ösvényén biztos lábbal tudva mén. Szent kenyeren nőtt apostol, aki bűnbe később kóstol. Krisztus. Ilyen voltam én. Amit csak magamban látok, csupa csúnya, csupa átok, csupa mésebb, égtelen. Testem oly mértéktelen volt ivásban, étkezésben, mindenfajta vétkezésben, s undokságom végtelen. Ó, oh, ha tudnám, megbocsájtasz, és országodba B mint szúrnám ki két szemem, mint vágnám le két kezem, nyelvem húznám kések élén, és minden tagom elmetélném, amivel csak védkezem. Bűneimnek nincsen számok. Mindent bánok, mindent szánok. És a sajgás, mely gyötör, nem is sajgás, már gyönyör. Hamuval szólt, nyesett hajjal, ér engem a húsvét hajnal, és az üres sírgödör. Bámulok a nyírkos görbe, kősziklába vájt gödörbe, bénán két karom, tehetetlen két karom. Te kegyelmet mindig oszthatsz, feltámadtál, s feltámaszthatsz, hogyha én is akarom. Lábadozó régi hitben egész nap csak ülök itten. Lelkemet nagy, jó, meleg szemfuvallat lepte meg. Lent az odvas szürke barlang mélyén muzsikál egy halk hang, ahogy könnyen lecsepeg. Az én uram újra él most. Ország útján mendeg él most. Áprilisban fürdik, és aranyozza a napsütés, ahol lépked. Jobbra-balra ezer madár fakad, darra, sring, hullámzik a vetés éneklő sok tiszta liliómos liliomos tanítványjal nem követlek, mesterem. Majd csak csöndes estelen indulok, hol vitt a lábad. Földön kúszom, könyvbe lábad szemmel szinte testelen. Fennakadva tüskeágon, sötét nagy pusztaságon, étlen szomjan vágok át, nagy hegyeken vágok át, mint eltévedt ebb szimatja, mely halódva is kutatja vándor ura lábnyomát és közben dalolok az égről, pálmás örök dicsőségről, vonszolván földel rokon testemet a homokon, és így újjongván nem is érzik, hogyan sajog, hogyan vérzik rögbe horzsolt homlokom. Mert az égi útnak elve, kúszva, vérzőn énekelve, portól, sártól piszkosan menni mindig biztosan. Skopjék térdig, bár a lábam, tudom, az ég kapujában utorérlek, Krisztusom.